Most csak átatok bal. Olyan kicsit vagytok benne, hogy nem is látható. De ne legyetek két fele. De ez azért nem lesz jó, mert rezeg a kamera. Most már benne vagytok? Jó, ennyi elég. Most elkezdek mit csinálni. Ja, nem vettem fel. Oké. Ezt miért veszed? Legyen benne valami értelmes is. Nekem egyedül ilyenek. Hagyjuk el, oké? Jaj, életszor! Azt akarom. Persze, hogy az életörik. Ó, basszus, megszúrtam magam. Én is megszúrtam magam. Csak nem bicskával. Én nem magamat szoktam. Azt bicskát. Mert kell menjek felderíteni. Mert kell követ hozzak még. Hogy mégis miért több bicska? This is hilarious. Welcome to Exploring with Azerbite number 2. We are right now getting in, searching still for stone, but also for wood, because we
But can you out of it? Igen! Jövök! Okay, seems we don't have time to get stoned. They are calling my name, which is a mingo. Péter, menjél onnan! Jó. Nem, most csinálok ki? De nem, a szuper! Ez minek kell? Hol elég az 30 másodperc? Elég. Vagy 10 is. Megy. De már tiszta jó start csinálsz. Hát meg van egy győzősen megszerűs. Az úgy pont Túl nem rövid. Nem pedig jól. Nem, én csinálok magamnak Stone Knife-ot. Nem, még ezt a füzetem. De ez könnyű is, hogyha ilyen fasságokat csinálsz mindig.